Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Szia Valnyikov, szia Márk! Hello! Hello mindenki! Várjatok, nincs a hangotok. Szervusz Attila, sziasztok! Na, jön össze a csapat, gyerekek! Folytatjuk a Horizont. Viszont, sárgába konyba, mamácskásan nyomjuk. Úgyhogy, srácok, mindent beállítottam egyébként. Jaj, tudom, mit akartam még, várjatok egy másodperc. Tudom, mit akartam. De nagy lettem hirtelen, ugye? Azt akartam, hogy igen, mert itt van nekem egy olyan, hogy ne kelljen mindig bepötyögni, és tudjam, hogy hányadik résznél tartok. Egy olyan, hogy kiszoktam ezt ide mászolni egy ilyen kis cuccba, hogy én például, itt van Retro Time Tomb Raider, Horizon, itt vagyok, harmadik rész. Ugye? A harmadik rész jön? Igen. Úgyhogy ez így mentés, nagyon jó, ez marad ott. Teljesen jók vagyunk, úgyhogy na most folytatjuk. Srácok, na, kis kopasz voltam. De érdekes, hogy erre nem térek napirendre. Nem térek napirendre, hogy amúgy a kamerában olyan, mintha kopasz lennék, de egyébként itt van babahajam amúgy. Ha fiú lennék, akkor így Miki egeresednék. Meg lehet? Lehetséges. Na szóval, tudom, nem itt hagytuk abba, viszont én ezt így megcsináltam, megszereztem egy olyat, nem ilyet, megszereztem egy olyat, hogy tárgylista kell, igen, különleges tárgyak, és ezt megszereztem, gyűjthető tárgyak, nagyon ritka, egy titokzatos. Erre kell, ami valamiféle díszre hasonlít, de ez valami hologramos bigyó lesz. Na, és ennek van további küldetésmenete. Méghozzá, ugye vannak ezek a megbízások, és itt erekje, itt találtam, ezt megcsináltam, és ez gyűjthető erekék a romok között. Na, találj egy díszt, ezt nézzétek, benyomom, ugye, hogy találj egy díszt. Visszamegyek. Találd meg a dísz eredetét. Semmit nem tudok, hogy merre kell menni, vagy hogy mit kell csinálni, vagy hogy hogyan találja meg a dísz eredetét, vagy hogy mi történik itt. Tehát, hogy konkrétan semmit nem tudok. Ez mi? Kopárfény. Ide kéne menjek, nem? Nem? Ide kéne menjek? Megyek én ide, hogyha úgy van. Jajaj! Valamit elrontott. Várjatok? Kaptam egy nagyon jó kis izét. Kommentet, egy megjegyzést. Most hol van? Pasztikulikám. Szóval, kaptam egy nagyon jó kis kommentet, méghozzá azra vonatkozóan, hogy ne legyen ilyen szar a YouTube videó, mikor feltöltöm, hogy például, igen, tehát, hogy igen, a kimeneti felbontást kéne nekem hát, ez nagyon jó, mindegy, ezt elfelejtettem. Jó, ez most ilyen, ez a rész még ilyen lesz, de aztán majd föl kell állítanom, mert elméletileg akkor tök jó lesz a videó. Ez mi itt? Ja, csak a hajam, jó. Csak a szana szétálló hajam. Menjünk sörözni Petrához? Hát lehet benézhetünk hozzá végül is. Majd mindjárt felhívom, hogy amúgy otthon vagy. Nem. Na szóval, fogalmam sincs, hogy hol gyűjtsem a tárgyakat. Úgyhogy jelen helyzetben ez a küldetés, ez így sört és hátúak, azokat kitartó, ez ugye a feladatok nincsen. Harci verem, itt még van ugye ez. Megbízások, ez nem tudom mi. Aha, ez a verekedjek. Mellék, beszélgető magisztrátusa. Aha, ezek pedig a sört és hátúak. Jó, csináljuk azt, hogy akkor menjünk. Jó, várjatok, visszamegyek.
Jó, vissza. Hát fogalmam sincs, hogy jó felé jövök, vagy nem jövök jó felé. Be kellett volna állítanom azt, hogy ott a híd. Na, teljesen jó felé megyek. Olé. Az ugrás. Egyébként rájöttem valamire, múltkor, mikor gondolkoztam magányomban, hogy egyébként ez a játék nekem most mennyire tetszik, vagy mennyire nem, vagy mennyire jön át ez a világ, meg hasonló dolgok, és beszélgettem az kollégámmal, hogy mert ő is játszik vele, ő persze előrébb tart, mert ő ugye nem streammel játszik, és nem 2 játékkal egyszerre. Na szóval, és akkor így beszélgettünk, ő teljesen el van ájulva tőle, ő neki nagyon tetszik. Nekem még mindig kicsit furcsa ez a nekem nagyon kontrasztos ez a világ. Mármint gondolok itt arra, hogy így olyan, mint valami Witcher kaliberű hasonló, tudjátok, ez a régi, kicsit ilyen nagyon nomád, nagyon és közben vannak ezek a gépek, meg a ruhák, amik ilyen nagyon, most úgy fogalmazok, ahogy ő, skifi jellegű, tehát, hogy ami nagyon ilyen modern dolgok, ugye, nagyon ilyen futurisztikus, jövőbeli, és ez a 2 kontraszt, ez valahogy, nem tudom, nekem a szememnek sem áll rá, vagy nem tudom, az ízlési világomnak, nem azt kérdőjelezem természetesen meg, hogy nem jó a játék, hanem nekem így valahogy kicsit így furi. Kicsit én nem tudom, ahogy múltkor is írta, azt hiszem, igen, Attila írta, hogy őt nem fogta meg ez a világ. Nem tudom. Nekem meg inkább God of War hangot. Igen, tehát egy ilyen Assassin's Creed-es, God of War-os, kicsit néhol Witcheres, és néhol meg ilyen nagyon modern, tehát kicsit ilyen ős, emberes, lakos, Szóval, ja. Szóval furcsa. Ez mi? Hol van Petra? Petrát látjátok valahol? Petrát? Azt mondta, hogy itt találkozzak bent vele, nem? Vannak ilyen küldetések, de hát ez nem ő. Nem, az nem a Petra. Hol van Petra? Nem azt mondta, hogy itt van bent? Ez sem ő. Gatyában volt? Nem, ez munkás. Munkás. Az lenne ott, itt beszélgetne? Nem, ezek csak munkások. Srácok, elvesztettem Petrát. Elvesztettem Petrát. Vagy lehet az egyik mellékküldetés, hogy beszélj, nem. Megbízás. Nem, ez sem az. Hú-hú. Elvesztettem Petrát, gyerekek. Ez nem jó. Úgy. Hol vagy? Mi? Megnézem, tudok. Nem akartam, szerintem nem. You haven't done anything useful like getting rid of any bristlebacks, though, have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Hogy ezt akkor kellett volna egyébként megkérdezem, amikor legelőször ide jöttem és megcsináltam, mert én csak odaálltam, aztán jó, van az úgy, megcsináltam. Na mindegy. Sas személy. Ja, hogy itt vásárolok, várjatok. Figyeljetek, szerintem én nekem egyébként nem kell semmi. Jó, majd jövök. I can fix your tools. Afraid there's no fixing you. Na,
ide jövök. Basszus, nem hiszem el, hogy még a szememben is van még mindig valami. Várjatok. Kizárt dolog, nem tudom. Fegyverfejlesztés. Akkor tudok valamit is fejleszteni? Tudom. Mi ez? Sokkoló drótvető. Oké, jó. Fagyos robbanó csúszli. Ezt lőttem ki a múltkor, ezt lőttem ki még anno, csapdakészítés, főzetkészítés. Igen. Aha. Jó. Tehát az bogyók volt, tudom? Jó. Alapjáraton szerintem... Na figyeljétek már, hol van Petra? Hol van Petránk? Ez lenne? Ő lenne? Nem. Nem. Gyerekek. Azt mondta, hogy a sörözőbe lesz. Nem azt mondta? Nem azt mondta? Ez is az? Vagy mi? Ez mi? Ez is az? Csáló. Nem tudom. Jó, Petránkat elvesztettük, úgy érzem. Úgy érzem, elvesztettük szerintem. Na mindegy. Igen. Igen. Nézzük már meg, hogy van-e. Szerbusz. De azt mondta. Igen, tudom, hogy azt mondta. De hát, ha egyszer elvesztettük, akkor elvesztettük. Ja, ez a kettőről van. Jó. Hoppá, bocs, nem akartam semmiért. Jó, na, menjünk tovább, főküldetés, jó, megyünk, küldetés aktiválás, és megyünk is, és igen. Ójaj nekem, ójaj nekem, és először ide kéne elmenjek. Akkor miért a kettes van itt? Miért a kettes dobja ki ide? Na mindegy. De és hogyha én nem akarok feltörni egy öklelőt, akkor mi van? Nem tudom, hol van Petránk. Mindegy. Menj kopárfényre, törj fel egy öklelőt, opcionális. Ja, értem. Tehát el tudok lovagolni, hogyha feltörök egy öklelőt. Itt vannak. I can override one of these chargers. I have to go in quiet so I don't spook the herd. Szerintem, szia Hungalorian, szervusz. Tudok elméletileg füttyenteni neki? Vagy nem? Az ott várjatok, az ott megáll. Én így gyorsan átmegyek ide. Így. És az lesz ott a... Ott, ezt fogom feltörni, itt. Itt 5. Megölheted és észrevétlen közelükbe lapozhatsz, nyomba tartod. Igen, az ugyanaz, mint volt. Jó. Vagy ott van egy, az jobb. Az jobb. Az jobb. Azt, inkább ezt. 5. Na 5. 5 megnyomjuk. Persze akkor, amikor az a kis cucc, az nem erre jön, hanem majd visszafele megy. Mert ez, figyelám, ez őrzi a nyájat. Aha. Látod, egyébként meglátott, amúgy, csak mondom. Ilyet elmegy, nagyon jó. Na de még nem kék, na most a jó.
Itt megyek az úton mindjárt így. Na. Hopp, hopp. Fék, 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 fék. Hol van a fék? Hol van a fék? Hol van a fék ezen? Hogy kell vele megállni? Most komolyan, komolyan. Az első részben se tudtam, hogy kell megállni vele, miközben rajta ülsz a hátán. Hogy állsz meg? Várjál, gyorsítás, fékezés, leszállásra az lenyomva, majd enged fel az ugorva leszállás, gyenge köze az, erős köze az. Köszönöm szépen. Aha! Jó. Csak egy gombot kellett megnyomni, hogy megálljak, semmi gond nincs. Oszta, ez gyorsabban fut, mint az előző. Na, elmegyek. Ah, jó. Oké, megvan. Tehát így kell. Tökéletes. Hú, itt nagyon megvan. Fú, itt nagyon... Hagyjál! Hagyjál! Light. Last part of the Sundom before the Forbidden West. And Karja Horn. That means the embassy strong soon. Lilák, úgyhogy bemehetek. Don't need a machine there. Hátas nem léphet be ide. Kösz! Ezt lefutottam volna. Jó, akkor várjál meg itt aranyos. Várjál. Várjál, mit tudok csinálni vele? Semmit? De milyen cuki? Várjál meg itt, édesem, várjál meg itt. De várjál csak itt meg. Jó? Csá. Meg kell gyújtsam a tüzemet. Egyébként itt jártam. Aztán kikerülöm ezt a falut. Csak hogy jó legyen. De egyébként ide kellett jöjjek, nem? Ja. Akkor minek kerüljön ki? Mit kerüljek ki? Mit akarok én kikerülni? Aj. Na mindegy. Az ott kérdője. Hát fölállok ide. Így középre. Mert én vagyok Aloy. És itt lepingelem az egész mindenséget. Az ott mi? Mi ez? Nem a tábortűz, hanem itt lent. Az mi? Mi az? Valami biztos. Ott a pacikám. Jaj, de szép, hát tegyem a szívét, jó? Itt mi van? Semmi. Itt mi van? Ott a láda. Vadászáruk. Vadászárukat, azt megnézzük. Hát ezt mindjárt meg is nézzük. Engedj be! Engedj be! Engedj be! Jó, akkor nem tudok itt bemenni. Oké, akkor itt bemegyek. Közlöm befértem volna, de mindegy, lényegtelen. De mert mi van? Nincs vadászidény? Vagy mi van? Nincs vadászidény? Mi történt? Na most megengedi! Na ilyenkor mi van? Mi van ilyenkor? Mi van ilyenkor? Várjatok, ezt ide teszem így. Na. Látjátok az egerem? Nem látjátok az egeremet, ha oda viszem. Jó. Szóval kellene nekem egy olyan cucc, ami nagyon jó. Letaglózó sas szemenyél. Ez a nagyhatatávú utarai nagy letaglózó erejű, de kis sebzésű vesszőket lő ki. Az nem kell. Hasító, aprító, kesztyű. Ez mit tud? Karcsafegyver, mely bontólőszert használ az ellenségek feldarabolására. Lövés előtt tartsd megfeszítve, hogy erősebben pontos. Az ellenséget minden elkapást tölti, és növeli a sebzést. Jó, hát eddig nem tetszik így az árut kicsit. Persze van egy-kettő, jó, csak hát azért... Na mindegy, köszi szépen. Azt hittem van valami nagyon-nagyon-nagyon faszanyilad.
De aztán rájöttem most, hogy nincsen amúgy. Itt mi történik? Csókolom. Ez milyen szerkezet itt? Megnézzük fentről, persze, nézz oda. Na jó. Azt mondja, hogy bemegyek, ahova kell menni. Ide kell jönni. Itt. Megyek, ott van erőnt. Lighten up, Paid. You've got a thick wall of stone. Csá! Apologies, no. Szervusz, Dion! Szép estét neked is! Köszönöm szépen a támogatást! Köszi szépen a csírt! What brings Aloy of the Nora to Barren Light? I'm here for the embassy. I need it to happen so I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Yes, the Sun Priest. Walked in practically kicking and screaming behind his escort. Really seems to like his scrolls. But the embassy remains delayed. Commander Nozar has signaled our readiness, but the Tanakh marshals have yet to sound their horn. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own business with them. I'm sure you do, but I'm afraid I can't. Commander's orders. Normally, the gates are open for any who dare to venture out. Asaram salvagers, a few especially brazen Karja, but no one's allowed in or out before an embassy. They'll reopen. Once the Tanakh left. Ezeknek is milyen kis surranójuk van. Erre rákérdezünk. You said something about Tanakh marshals. Who are they? They're the tribe's elite warriors. Before every embassy, they arrive with a contingent of soldiers from each of their 3 clans. Then, during the proceedings, they negotiate on behalf of their leader. And by negotiate, I mean stare down our Sun Priest until they concede. Paev over here came face to face with them for the first time at the last embassy. Came back drenched in his own sweat. It was hot that day, sir. It was indeed. Mondjál valamit a követségre. Embassies, exactly. Mostly trade and negotiation. The Karja offer tribute of food, spices, and gear. In exchange, the Tanakh return personal effects taken from Karja soldiers that fell during the Red Raids. This particular embassy, however, is a special case. Because the Tanakh, they're handing over some sort of prisoner, right? A soldier named Fashav? Ah, so you've heard. The exchange has got everyone on edge. You never know if an embassy's going to go well until it's practically over. Többet tudok, mint gondolnád. 200 IQ-ja van Aloynak. Gyerekek. Where is this Commander Nozar then? If he's the one keeping the gates shut, I'll convince him to open them for me. I'll take you to him, but I have to warn you. The Na, commander isn't one to break protocol, especially when he's already high-strung. We'll see about that. Majd várja csak. This way. A lot Megyek. of activity going on around here. Szia, Axel, Tore szervusz. down this place during the Red Raids. 2 years of labor, and we still have a long way to go. The work stoppage and chain scrape nearly halted our rebuilding efforts. But I hear a certain Nora got them back to work. I was just helping out. Yes, well, I'm sure Ulvund was thrilled. Nem szabad megelőzni, mert akkor megáll és megfordul. Megáll, megfordul, kavarog egy picit, és utána már jó lesz. Sir? El az utamból. There's the commander. Better brace yourself, Köszi. and good luck. Oké, köszi. Köszi, igen. How are we to hold an embassy with a tribe that can't even govern their own people? What more can you expect from barbarians? Hello. Ah. Aloy, was it? Yes, the one who cleared the valley for you? That Aloy. We appreciate your service. At least we are ready for the embassy to begin. Didn't you just give the signal?
Both sides must signal readiness. Until the Tanakh sound their horn, Aha. we wait. Yea, for as the first shall Szóval el kell menjek a kürtöt is megnyomattatni velük? The Tanakh are a tribe composed of 3 clans. How many banners do you see? You're just gonna wait? Go find out what's wrong. Oh, this isn't some forgotten corner of the East where you come from. Akkor majd én megnézem. It's the Forbidden West. If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the 3rd clan arrives and the Tanakh horn has sounded. Not even the savior of Meridian. Ugye fogom, leugrok. Aztán már megyek tovább. Most megyek. Kap be. Well, thanks, but I've waited long enough. It's time to go. Absolutely not. This embassy depends on diligent adherence to... You shall not! Keep telling yourself that. Kimegyek a pacimhoz, megkerülöm ezt az egészet, aztán kész. Jaj, tényleg már ő is tudja. Ez az. Utánunk jött. És hol az enyém? Parkolj le mellé. Hadd barátkozzanak. Na. Ó, ebből mi lesz? Ó, rosszat sejtek, mi lesz ebből? I'm asking nicely. Hey, Varl. Hi, Aaron. What's happening? You know, the usual. Aloy wants something. People try to stand in her way. It's not gonna work. Arrest her! I'd like to see you try. Supporting fire? Yeah, I'm locked and loaded. Hey, nose off! Haha. You stupid bastard. You think you got the authority to keep that door shut in the savior of Meridian's face? What do you think Sun King Avad is gonna do when he hears what you did? Promote you, huh? Let her through, boys. Köszi, puszi. Köszi, puszi. Köszi, puszi. Forget something back in Meridian? Look, Varl. It doesn't matter. Made it just in time. Jaj, hagyjad már, hadd menjen már veled. Sokkal normálisabb, mint a napkirály. So this tribe that Murad told us about, the Tanakh, we need their permission to go west? Yeah, well, I figured it'd be nice if they weren't trying to kill me the whole time. But this embassy hasn't started yet. We're just gonna barge in? No more politics. No more delays. Oh well. Now at least you have some backup. I guess I do. We'll see how it goes. Nincsen itt... Jó, csak idáig kell elmenni, jó? Azt hittem hosszabb útra megyek. Jaj, ezek már vadul néznek ki. Kicsit. Csak egy picit. Hello? Jaj, nagyon vadul nézek fel. Hold on now. Let's take it easy. None may walk this valley until our signal sounds. That was our accord with the Karja. I'm not a Karja. I came here on my own to ask for rite of passage. But they opened the gate for you, did they not? What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? The Karja can't be trusted. This is no. Forget the Karja. This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. By turning back. Jaj, nem már. Now. Hold. Ha? She's telling the truth about one thing. She's not Karja. She's a Nora from the Savage East. Aha, igen. And if she seeks to save lives, should we not listen? Egyértelmes. One last favor for a fellow
fellow marshal before he's taken away. Ó, most légy okos, hogyha választanom kell. Fearless red-headed Nora. You must be the so-called savior of Meridian. Just Aloy. I am unyielding Fashav, once of the Karja High Command, last of the army of the setting sun. You'll have to forgive my comrades. Tensions are high. This embassy is a delicate affair. They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. And now you arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. I just need to go west. So you say. I might be able to help, but I need to know why. Along with some assurance that I won't regret it. How did you come to be among the Tanakh? It's quite a story, but not a quick one. Though I suppose neither of us is going anywhere before the embassy begins. Okay. Are you sure you want to hear it? Igen, kíváncsi vagyok, hogy te mit keresel egyébként, és miért vagy ennyire nagyon segítőkész. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed, of course. They committed unspeakable atrocities, stirring the Tanakh into action. When the clans overran our forward encampment at Cinnabar Sands, I stayed behind to help the last stragglers evacuate. I was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hikaro. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. Igen. Szóval akkor... I kept my ears open as the Tanakh dragged me along. And I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. So, gondoltam valami. when they flung me at Hikaro's feet, I demanded this right, called the Kurut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tanakh howled, but Hikaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity. He allowed me to participate in the Kurut. Little did I know what I was in for. Oké. Hát, rákérdezek, hogy mi ez, mit kell csinálni, mert nagy a gyanúm, hogy egyébként nekem majd ezt lehet csinálni. Ha nem a főküldetésben, de a mellékküldetésben valószínűleg igen. You said the cool route is a Tanakh's trial by combat. Yes, but it is no ordinary trial. It doesn't pit men against each other, at least not directly. Instead, the combatants fight machines in a great arena, and only the strongest survive. Believe me, it is no easy thing to stare down a charging machine while hundreds around you scream for blood. I know more about that than you might think. Igen. Do you? Well, then you have my respect. Like you, I lived through it to claim my prize. I had hopes for freedom, but that wasn't on offer. Only service to the chief. Szóval, hát valószínűleg katonája lett, jó, de ha már így belementünk, akkor nézzük meg. The winners of the cool route must serve the chief as his Szolgálják másoként, igen. The word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, marshals are Hikaro's roving lawgivers, part magistrate, part judge, part executioner. I won my place among their ranks and served as honor demanded, but many Tanakh still spat on the ground when I walked by. And they did, until I started forcing them to the ground to grind their faces in. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Tanakh. Igen. To survive, one must master it. The truth is, though, the Karja speak it too. More than they should. I
can't blame the Tanakh for hating them. Jó. Hát melyikbe? Ez jó hosszú beszélgetés. Jó, majd erre szerintem rá tudok. As you wish. Jó, tetoválásokra akartam még rákérdezni. The Karja see ink is decoration. For the Tanakh, it is much more. A litany of deeds. A record of vanquished enemies. Looks like you've vanquished quite a few. I've fought my share of battles. But I feel that my life, like my markings, is only half complete. This side shows my martial deeds. Before I die, I'd like to see the other half marked with the laurels of peace. Akkor gyere, tarts velem! Na. You asked why I need rite of passage. I'll tell you, but you won't like my answer. 6 months ago, the world almost ended in Meridian. That threat still exists. It's getting worse every day, much worse. Calling down storms, poisoning the water, enraging the machines. The source of it all has gone west, and I'm the only one who can stop it. I've seen the signs. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian, an army of demons vanquished by a red-haired champion. So I'm inclined to believe you. The burden of your task is written across your face clearer than any mark of mine. I'll grant you this, to serve as proof of your right to travel into Tanakh lands. A task so important, and it's just the two of you. Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Chief Hikaru knows the West better than anyone. He may be able to help you. He can be intimidating to others, but don't let that deceive you. He is a man of his word. Maybe. If I need him. Your choice. You can find him at his palace, past the mountains to the southwest. Tell him I sent you, and he'll listen to it. Look! The Sky Clan's banner. Ja, ezek meg rózsaszínés türkiszek. Marshals. It wasn't easy, but I brought the Sky Clan with me. And the commander? No. I could only convince a few. He isn't yet aware we left. Oh. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. What's going on? Not all Tanakh can stomach the idea of parley with the Karja, but enough have come for us to begin. Then I'll be on my way. No, the other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. Oké. Basszus, már megint itt kell izélnem. The Karja have opened the gates. Aloynak kicsit olyan arca volt, hogy na, ha ide jönnek, akkor kitüssek meg, hogy átmegyek. Kicsit ilyen furi volt. De jó. Ó, hát ez meg... As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Uh-oh. Oh, ez a... Hear me, marshals! You who claim to be Tanakh! Regala. Chief Hikaru's biggest mistake. A rival whom he should have killed. Uh-huh. You have forgotten that our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. Hikaru has betrayed us. The embassy is proof. And all of you marshals are his accomplices. For this, I condemn you to death.
You'll need more than toothless threats to intimidate us. Exile. Számkövetet Basztikulikám! Nem baj, én ezt le tudom győzni. Ő is meg tudja szelídíteni? Ez kis raptoros. Nekem is kell egy ilyen. Menj a francba! Ők is tudnak ilyen izét. Vagy tudtak eddig is mások is, vagy csak én tudtam? Nem tudom. Nem tudom. Aha, nem, azért mondom. Silence, igen. Hogy átmehessen. Na mindegy. Ó, basszus, na hát jó, hát ezt így. Na majd várjál, jó, várjál. Na majd várjál. Hú! Jaj. Dun, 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 dun. Hoppá! Cikcakban kell, elméletben. Bár ezt mondták csak. Ó, na de várjatok, hát csak nem tudjátok, hogy nekem is van izém. Ajjajjajjajjaj. Na basszus. Na, az csá. Nem akartok föntről íjászkodni? Akartam kérdezni, hogy nem akartok egyébként valamit csinálni ott föntről? Na. És így lesz ő most a vezető itt. Figyeld meg. Milyen jó, hogy harcolt az arénába. Ne, hát most kezdtem el szurkolni neki, nem árt. Basztikulikám. Persze még egyet lemészároltak a francba. Ó, basszus. Halló? Most jövök én. Ez az! Stick to cover. Archers on the ridge. Mi van? Közben itt lent? Mi van itt lent? Basszus! Na jó van, le kell menjek a büdös francba. Na! Nem már! Hát te tönyadat! Te szemét! Szemét! Basszus! Ah! Na!
Ennyi volt? Mi van? Mi van? Mi van? Lőttem őt is, pedig. Jajaj! Jajaj! Azt a mindenit! Jaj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 ! Ne, leszette a karját? Fassa, tök jó. Nem szeretem, csak az mit állott fönn? Ah! Basszus! Jajajajajaj! Na jó van, oké, ez kész. Szemét. Oké. Hopp! Miért mi van? You outlanders, I'll skin you both. Gyere le. Grant me the honor of this challenge. Granted. Woohoo! Jaj, jaj, jaj! Hát te mit tudsz? Ojjaj, jó. Jó, őt kiütik, oké. És akkor csak én leszek, jó? Értem már, igen. Szuper. Jaj, de jó, imádom. Ne már! Ne, ne, ne! Ez az! Anyádat, hogy megint visszaizélted ezt a szarodat! Arra nézd! Tűnj innen! Kiszedek mindent tőled. Na, ehhez mit szólsz? Your turn. Come down here and face me. No. It was an honorable challenge. You've earned your life today. Comrades, mark this day. Today you have decimated the marshals, slaughtered the Karja. So begins our war on Hikaru. Move out. Hát ez gyönyörű. Ez gyönyörű. Na, azt most nincsen izékezett, tök jó. You gonna make it? You're going on without me, aren't you? Guess I'm stuck with Aaron. For now. Come on. I'll take you back to the fort.
Tudtam, ne is legyen társaságom, miközben megyek, utazok. És egyéb dolgok. De nem baj. I got you. Aha. Aha, most jön nekem. Hát, gyerekek. Mi az? Mi ez? Ó! Aha. Na, teljesen jó. We're still trying to sort out this mess. Seems like the Tanakh have a civil war in their hands. That sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. Nozar, Wadis, Vashav. A massacre. What will you do now? I have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tanakh's territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. This is only the threshold of the Forbidden West. The Tanakh's true domain lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tanakh's territory? All that out there, that's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Our rebels approached from the north. With all those machines they were riding, they must have made camp up that way. Igen. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. See if they're all right. We can keep an eye out. Is there a tall neck somewhere nearby? A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border. But why? It's hard to explain. It'll help me get the lay of the Okay. land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? Hú, te jó ég, mennyi lehetőség. 6 darab. Figyelj, ezt a csajt kell. Called Regala a rival. Someone that Tanakh chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Fashav was going to be handed over at the embassy. If the Tanakh weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. Jó. Ez is mi ez? The man was taken captive by the Tanakh. Survived for years out in the west, only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. What will happen to him? His body will be carried back to Meridian. As a cousin of the Sun King, he will be accorded official rights. Igen, a kúzinya volt. No soldier could ask for more. Ezt nem vettem, ez. Valami, várjatok, valami rémlik, igen. Igen. Too bad about Nazar and Wadis. At least Nozar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. Jó, igen. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. Köszönöm. Jó. A nyugat? Ó, egyre több lehetőség! Ez kéne nekem. Utaru tribe. Their lands are between here and the Tanakh further west? That's right.
Plainsong is their home. They're a peaceful bunch, at least compared to the Tanakh. Okay. More taken to farming than fighting. It's hard to imagine a bunch of farmers surviving in the Forbidden West. Make no mistake, they have a fierceness all their own. When the Karja were pushed back during the Red Raids, their warriors chased ours through the burning fields of Plainsong. The Sun King has made several overtures of peace to them as well, but so far, they've declined. If they're so peaceful, why decline? Don't know. I heard they have their own troubles to deal with. Something about a food shortage. You'd think that'd make them open to trade, but no. They just want to be left alone. Oké. Jó, és akkor ez senki földje, mert még arra megyek. That it is. The Tanakh used to attack anyone past Barren Light on sight, but after Avad overthrew the Mad Sun King, he reached out to the other tribes to offer reconciliation. The Tanakh agreed to a neutral border zone as part of the peace talks. Karja and Asuram have been striking out into the area ever since. But now, it seems like Regala and her rebel army have moved in. Well, I'd never call no man's land safe, even in the best of times. The ancient ruins of the southwest are a testament to that. Remnants of some forgotten war. Na, ott körbe kell nézzek, mert ott van a izé. Jó. Figyeljetek, akkor menjünk, jó? Szerintem. The gates will always be open to you should you wish to return. Nagyon jó, köszi, köszi, köszi. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. Fönt integetnek? Aha, integetnek, szervusz. Appreciate it. Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for. Na szóval. Jó. 7 képességem van, én meg itt ülök rajtuk, mint valami, nem is tudom micsoda. Ez csodálatos. Nem, hát az erős. Ezt beváltjuk abban a pillanatban. Nagyon jó. Ez mit tud? Rezonátor csapásokkal nagyobb sebzés, okkosod. Oké. És akkor, na, ez mi? Csapás nagyobbat sebez. Ez mi? Ez mi? Fókuszott különös módjának köszönhetően nagyobb esélye érett el kritikus találatokat, és a kritikus sebzés nagysága. Micsoda? Miért? Mit tud a fókusz? Miért mit tud a fókusz ezzel? Valamit tekerek rajta, bepingelem, és látom, hogy hova kell lőni. De hát ezt eddig is láttam, nem? Nem baj. Na, azt mondja, ez itt mi? Várjatok, gyorsan meg kell csináljam ezt a dolgot. Ja, hogy így tudok így lőni, így. Hát, azt soha nem fogom szerintem használni. Gyorsabban gyűjthetsz bátorságot. Várjatok. Erősít meg. Eltökéltséget is okoz nagyobb sebzés, távolsági fegyverek, korlátozott ideig. Ja, hogy bekenem magam, és így wow! Ja, de ez még le van zárva. Oké, az ezeket föl kéne oldanom.